ha elzárják az utamat a falak, a hegyek, a bolygók. Utat török rajtuk, hogy elérjem a célom. Gyerünk, a 7 út mágusa! Aktiválom a 7 út mágus képességét. Elemi út! Csata! Én a dicsőségig haladok. Menj! 7 út mágus! Hetek mágiája! A vad galaxisom 7 szupernovája már is felrobban! De már túl késő megfékezni. Már túl késő megfékezni. Nem véletlen mondtam kétszer. Rajta! Mutasd magad! Duális csatasárkány! Toregias! Bevetem Toregias képességét. Sebességfokozás. Rendben. Csata! Menj! Toregias! A végső ősrobbanás tűzgömbje. Leálljak! Nem fogok. Ezt egyedül én szabom meg. A mindenség is fejet hajt majd a lángoló lelkem előtt. Jöjj, démoni tiltó úr! Csata! Neked befellegzett. Ó nagy démoni tiltó úr! Ne kíméld meg őt! Pusztítsd el! A démoni nagyúr szent karcsapása! Húzzuk a határokat, nincs többé jó kislány. Szóljon az Erezzel a hajam. Fenséges primadonna gitáros. Ideje végre színpadra lépni. Csata! Ezúttal én győztem. Fantasztikus primadonna. Támadj és tartsd meg a zenét hangját. Melodikus örvény.